Csak itt ülnek, nem próbálnak más foglalni. Jól van, páran elmentek, bemegyek. Well, Blake got CC. SVM up here with you and Swifty. Crowd controls azt az embert, ne engedd közel hozzám. Foglalok. Nagyon gyorsan. Jól van. ECC. Nice. Kiváló, megvan. Majdnem foglalva. Győztes foglalás. Well, guys, I missed my Tolbarad. Látod már, mi folyik az új Tolbaránon? Legalábbis az én szerveremen? Horda és Alliance wintrédelnek. Ha a Horda védekezik, az Alliance-t engedik nyerni. És 2 óra múlva, amikor Alliance van védelmen, senki se védekezik és a Horda elfoglalja. Mindenki nyer, mert 1800 pont per győzelem. Ezt figyeljétek, mindenki a hídon áll. Most ha bemész a zónába, úgy hiszem 10 másodperc mögött visszaportál az ostromba. De ha csak bemész és a kis térképen megnézed, mennyit foglaltál, aztán kifutsz, ez reszeteli az időt. Így az emberek kibe rohangálnak, amíg majdnem foglalnak, aztán benn maradnak. Ha jól időzítik, akkor megkaphatják a teljes honort, akkor is, ha nem voltak bejelentve a Tolbarádra. Ami igazán mulatságos, az az, hogy miután megnyerték a Tolbarádot, mindenki Stormwindbe repül. Mindenki a vasútban repül és a PvP árusnál köt ki. Mindenki szerez felszerelést itt a Darkspear szerveren. Hogy megy a ti szervereteken? Ti ugyanezt teszitek a szervereteken? Hogyan motiválhatnánk az embereket védekezésre? Szerintem a Blizzard részéről az lenne a megoldás, hogy a pontokat csak győzelem esetén kap meg. Garantálom, lesznek védők, mert akarják az 1800 pontjukat. Na srácok, ez az új dolog a hard drive-ok közt. Ez a kis dolog. Úgy hívják Solid State Hard Drive. A különbség ez és egy megszokott hard drive közt. A normál hard drive-nak mozgó alkatrészei vannak. Van egy orsó, ami lemezekből áll, és egy olvasófej, és jó pár mozgó alkatrész. Az orsó forgósebessége határozza meg a töltések sebességét. Ami az én számítógépemben van, 10.000-es RPM. Általában üzletekben nem kapható. Nekem is online-ról kellett rendelnem. Na ez a Solid State Hard Drive gyorsabban fut, mint bármely más, mivel nincsenek mozgó alkatrészei. Adj egy hozzászólást, vagy videóválaszt, hogy miért neked kéne nyerned ezt az új hard drive-ot. Ki fogom választani a hozzászólást, vagy videót, és nyerhetsz egy ilyet. Na tudom, szeretitek látni egy kis PvP-t. Mutatok egy kicsit. Tolom a 2v2, 3v3-at és a Rated Battlegroundokat, hogy gírelődjek. Miattatok teszem, hogy jó videókat láthassatok, szóval folyamatban van, de addig is itt egy kis PvP.
Idén ott leszek a CES-en. Consumer Electronics Show Las Vegasban lesz. A Razer standnál megtalálhattok. Gyertek és köszönjetek be. Szintén ott leszek a Best Buy üzletben Maryland Parkway-nál 8-án szombaton. Az első ember, aki rám köszön, ajándékot kap. Egy Razer nagát adok neki. Srácok, ne feledjétek, fordítókat keresek. Ha beszélsz bármilyen más nyelvet, és angolt, és WoW-ot is játszol, küldj egy e-mailt az alábbi címre. Ha többet szeretnél megtudni erről a Solid State Hard Drive-ról, látogass meg a weboldalamat az alábbi címen. Itt van az én Windows Experience indexem a 10.000-es hard drive-ommal. Amint látod 5.9, és itt van, miután cseréltem az Intel Solid State Hard Drive-ra, 7.9-re ment fel. A legtöbb változást a startupban érzékeltem. A startup nagyon gyors és sokkal gyorsabb a videókkal. Amikor szerkeztek vagy írok egy videót, az eredmény szembetűnő, és kimondottan boldog vagyok, hogy a Windows Experience-em kicsit magasabb. Remélem tetszett a videó, és boldog új évet kívánok! Mint mindig, it's 50, kösz, hogy néztetek!